község történéseiről, kulturális életéről már több ízben beszámoltunk önöknek az elmúlt években. Ezúttal a falu polgármestere, Téglás János mutatja be nekünk közelebbről szeretett települését, aki első választási ciklusában látja el tisztségét. Kürti falunk délre fekszik Érsekújvár járási központtól. Hogyha vonattal utaznak, akkor Párkány felé, hogyha autóval, akkor először Komárom felé, de utána Bajcsnál el kell térni balra, és úgy Párkány felé folytatni az útjukat. Azok, akik már látogattak Kürtre, a Kürti Szőlőhegyre, ott, amikor meglátják balra a Kürti Szőlőhegyet, utána kell letérni Kürtre, hogy minket megtaláljanak. Az első írásos emlék a faluról 1075-ből származik. A Garam melletti Szent alapító levele említi Kurt alakban. Kürt az Érsekújvári járás területén, a történelmi Komárom megye keleti peremén terül el. Budapestről való távolsága 95 km, a járási székhelytől, Érsekújvártól 25 km-re található. A falut mindenkor szorgos, kötelességtudó nép lakta. A reformkorban Kürt már nagyközségnek számított, hiszen a megye 109 települése közül a népességi rangsor 11. helyét foglalta el. 1910-ben 2772 személy lakta a falut. Kürti falu közepes faluk közé tartozik az újvári járásban, 2000 lakosunk van. A 2000 lakosnak az összetétele körülbelül 80% a magyarajkú és 10% a szlovák, a többi a népszámlálásnál másfajta megjelölést indokolt. Zöldedőben, de magos, zöldedőben, de magos a juharfa. Egyetlen templomunk van, ami katolikus, tehát a kürti lakosoknak a katolikus a vallásuk, és ezzel a népszámlálásnál egész 90%-a itt töltötte ki a szelvényt, úgyhogy a 10% vagy nem hívő, vagy más hívő. A község iskolájáról az első adat 1754-ből való, az óvodáról az első bejegyzés 1906-ra datálódik. Falunkban egész 9 osztályos alapiskola működik, az alapiskolában csak magyar nyelvű tanítás folyik, az iskolát 140 tanuló látogatja. A tavalyi évben sikerült az iskola mellé átköltöztetnünk az új óvodát. Az új óvodában most már 2 osztályban, ami egésznapos osztály, 42 gyermek látogatja, úgyhogy remélem, hogy majd a következőkben az óvodát meglátogatjuk, és be tudjuk mutatni a szép új óvodarészt is. A polgármester úr elmondta, hogy a faluban egy posta és 3 élelmiszerüzlet található, továbbá rendelkeznek egészségügyi központtal, ahol napi ellátás működik. Legtöbben munka után jelenleg én szerintem Érsekújvárba utaznak a járási városba. Ezelőtt ez addig, amíg működtek az ipari parkok Komáromban és Esztergomban, akkor sok munkás dolgozott például Komáromban, a Nokiában, és oda hordták is az embereket autóbusszal. Jelenleg még mindig dolgoznak a Suzuki autógyárban, de az is egyelőre úgy nézem ki, hogy csökkenő tendenciát mutat. A kürtiekről mindig is mindenkor elmondhatjuk, hogy becsületes, tisztességtevő és munka odaadó emberek voltak. Ami Kürtöt illeti, ott aztán pezseg a kultúra. Kürtön mindig is hívei voltunk a jó kultúrának, ezt is most szerettük volna bevezetni, és sikerült. Minden évben szerettem volna, hogy egy nagyobb, ha már van rá lehetőségünk, és olyan kultúrházunk van, ahol le tudunk ültetni 250-300 embert, akkor jelenjen meg itt egy olyan társulat, aki tényleg nagyon nívós előadást tud előadni, és ez idénre úgy szintén sikerült, hiszen február 9-én vasárnap este 6 órakor a Jókai Színház fog nálunk bemutatót tartani, és pedig a Lili Báró nőt fogják előadni. Mivel hogy nem csak a Kürti Borfesztivál, ami szlovákiai jellegű, már a borászok nevén, de úgy szintén megjelenik a kürti újborkóstoló, amit nagy részből a hazaiak látogatják, az lesz február 1-én, itt kóstoljuk meg a tavalyi termés első borait, utána viszont mindenkit nagy szeretettel várunk március 8-án a kürti borversenyre,
amely érdekessége az, hogy már 33. alkalommal van megrendezve, és csak is olyan borokat lehet nevezni, amely szőlő Kürti szőlőhegyen termett. Tehát kevés olyan borverseny van, ahova nem fogadnak be idegen borokat. Úgyhogy mindenkit nagy szeretettel várunk erre az eseményre is. Utána még nagyobb szeretettel várunk, mert ez már azt hiszem, hogy még elterjedtebb, hogy Kürtön szervezzük a Kőtés Fesztivált, ami idén már a 12. alkalommal fogjuk megrendezni, és remélem, hogy az, hogy mi a kőtés és hogyan készül, még a továbbiakban magunknak elő tudjuk állítani, és meg tudjuk mutatni a készítését is. A polgármester a nyitott ajtók politikáját vallja a magáénak, bárki bármikor felkeresheti. A falusi önkormányzat 9 képviselővel dolgozik. Itt szeretném nekik megköszönni az áldozatos munkájukat, mert tényleg a faluért tesszük, a közösségért ezt a munkát, és az mellett, hogy tavaly sikerült revitalizálnunk az új Kürt központját egy játszótérrel, szabadtéri színpaddal és egy gyönyörű parkkal, közvilágítással, az idei terveink között szerepel az, hogy átépítsük a tényleg már és még szocialista múltba visszanéző autóbusz megállóinkat a Kürt község központjában, a templom mellett. Ugyanúgy szeretnénk lehetőséget adni arra, hogy az itteni piactér, ami valójában még nem piactér, de szeretnénk egy fedett piacteret idén kiépíteni a saját költségből, és ugyanúgy szeretnénk még a temetőben urnafalat felépíteni, ami szerintem most már egy az, hogy a szociális réteg igényli, másik az, hogy már sok nézet megváltozott attól, hogy féltünk előtt ettől talán, de most már igényt látunk rá, és ezért szeretnénk felállítani egy 12 férőhelyes urnafalat. Szállj meg, várj meg, fordulj hozzám, csókolj meg. Nagyon örülök, hogy az Újvári TV megtalálta Kürt felé az utat, és sikerült egy olyan programot elindítanunk, hogy mi kürtiek egész évben, minden hónapban egyszer maguk elé állhatunk, és megmutatjuk magunknak Kürt község kulturális életét, de nem csak a kulturális életet, hanem a sport és a többi működő, és szerintem érdemes Kürtre ellátogatni, úgyhogy figyeljék az Újvári TV-t. Szállj meg,